Sziasztok srácok! Ma egy kis elektromossággal kellene foglalkozni, de ehhez még annyira se értek, mint a többihez. Igazából ezt a két szettet kellene bevarázsolni az autóba. Nagyjából megvan minden. Amit eddig kitaláltam, az az, hogy a kalaptartóban lévő két hangszóró, illetve az ajtókban lévő alsó hangszóróknak sikerült venni egy-egy beépítőkeretet, de ami ide jönne fentre a kilincshez, az valószínű, hogy egy kicsikét még az lemezből is ki kell vágni, mert nem fog elférni annyira nagyobb. Nem is tudom, hogy én haragszok jobban az elektromosságra, vagy az elektromosság haragszik rám jobban, úgyhogy ez nem lesz egy egyszerű menet. A két hátsó hangszóróval kezdem, valószínű, hogy ez egy kicsit egyszerűbb lesz, mint az elejét összerakni. Na, de nézzük először, mi van a szettben. Nem túl sok mindent kapunk, de az pont elég. 2 darab 2 utas, 4 ohmos, egyenként 200 watt teljesítményű hangszórót. Erre gondoltam a kalaptartóba. A leírás alapján még EISA-díjasok is voltak. Gyanítom, hogy jobban fog szólni majd, mint a sima alaphangszóró. Ezekhez a hátsó hangszórókhoz ilyen normál 165 millis hangszóróhoz való beépítő keretet vettem. Meglátjuk, hogy fog működni. Mindjárt kiderül. Alapvetően én szeretem, illetve preferálom a gyári vagy a gyárias megoldásokat, de ezeknek a hangszóróknak nincsen gyári csatlakozója, így aztán azt a megoldást találtam ki, hogy egyszerűen lecsíptettem a sima csatlakozót valami alapgyári hangszóróról, és akkor első körben ezeket akarom összehozni a hangszóróval, hogy rá tudjam csatlakoztatni, legalább normális oldható kivitelben, a gyári kábelkötegre. Ez megvan. Próbáljuk ki. Na nézzük, hogy szól. Jó! Eddig nagyon jó. Nagyon jó. Nézzük csak meg közelebbről. Hadd nézzem. Valamiért elmegy a wifi. Miért nem akar működni? Valamiért állandóan megszakad, és csak homokórázik. Úgy tűnik, a wifi antenna kimaradt. Akkora antennát sikerült rátenni, hogy ezzel a nemzetközi űrállomást be lehet fogni. Hát ha ezzel nem működik, akkor semmivel. Jó, ezt most már tudjuk, hogy szépen szól. De le is játsza rendesen? Úgy tűnik, hogy javult. Az előbb ilyenkor már rég elkezdett homokórázni.
Gyanítottam, hogy a két hátsó hangszóró az egy kicsit egyszerűbb menet lesz, mint az első szett. Ott ugye van hangváltó is. Az egy dolog, hogy azt is hova fogom majd elrejteni. De nézzük meg most, mi van az első szettben. Az MPK 163.3-as szettben kapni fogunk 2 darab mély hangszórót, 2 darab közepet, 2 csipogót és 2 hangváltót. A nagy hangszórók 165 millisek, a közepek 70 millisek és a kicsik 29 millisek. Mivel nekem nem lesz légzsák, így gyanítom, hogy a hangváltókat egyszerűen csak a légzsák helyére fogom beépíteni. Nem lesz szükség légzsákra, de ezt majd ki fog derülni, hogy miért, de szerintem már erre időközben ti is rájöttetek. Ezekkel talán nem lesz olyan különösebben nagy gond, mondjuk egy kicsit vastagabb, mint maga a légzsák, de talán az még el fog férni. Szerintem ezekkel az alsó hangszorokkal nem nagyon lesz gond, és szerintem bele lehet tenni az ajtókárpitba, még hogyha alá megy a keret is, és egy kicsit megemeli, vagy besüllyeszti, tudom is én ott majd alakítjuk, ahogy kiadja. Nem tudom most még egyelőre, de az már most biztos, hogy a középsugárzó meg a csipogó az nem fog elférni a kilincs melletti részen, de így egy kicsit lehet, hogy jobban lehet látni, hogy mennyivel is nagyobb ez, mint a gyári. Hát a közép az elég sokkal nagyobb. A csipogó az nem annyira, még lehet, hogy a csipogót éppen bele lehetne valahogy eszkáválni, de szerintem nem fogok ezzel kínlódni. Csinálni kell egy 3D nyomtatott keretet magára az ajtóra. Az ajtót ki kell vágni, és akkor ez az ajtóra lesz erősítve, úgyhogy amikor a kárpitot levesszük, akkor a hangszóró marad a helyén, és csak magát, a kilincset, meg előtte ezt a hangszóró rácsot fogjuk levenni. Ezen még egyelőre harmankardon van, de ha már nyomjuk a fancy-t, akkor csináltattam ilyen kis herc feliratú emblémát ide a helyére. Majd ezt ki kell cserélni. Először le fogjuk festeni, aztán szépen ki lesz cserélve, hogy passzoljon. Hát ha már nem harmankardon van benne, akkor ne harmankardon legyen ráírva sem. Először valószínű, hogy csak össze fogom rakni az első szettet is. Legalább szólaljon meg, és akkor meglátjuk, hogy ha működik, akkor mit hova tudok elhelyezni, minek milyen keretet kell csinálni, minek milyen átalakítást kell csinálni, és milyen 3D nyomtatott keretet kell neki készíteni. Most egyelőre még halvány fogalmam sincs, majd ezután fogom az egészet megtervezni, de tényleg először csak szólaljon meg, legyen jó, működjön. A hátsók már nagyon jók, de ahogy mondtam, azzal nem is igazán volt különösebben probléma, inkább ez lesz majd a trükkös, de hát mindjárt nekiugrok, aztán meglátjuk. A csatlakozásokon igazából elég könnyű elmenni, mert mindenhova fel van tüntetve, el se lehet téveszteni. Ez olyan hülye biztos, ez ilyen hülyéknek készült, mint én. Most az autóhifisek ne figyeljenek. Jó? Full amatőr. Próbálkozok nem agyonvágni magam, meg az egész rendszert. De egyelőre ez most csak teszt. Oké? Csak kipróbálom, hogy működik-e az elmélet. Ez még érdekes lesz majd, hogy ezt hogy fogjuk a felfogatás után bevezetékelni. Halvány fogalmam sincs. Gyanítom, hogy lesz benne trükk. Nem kevés. Most már csak valami delay kellene neki. Erre is rakok egy csatlakozót. Na nézzük, bekapcsol egyáltalán.
Na, így próbára összecsatlakoztatom. Remélem nem robbanunk fel. Ez működik! Gyanítom, hogy azért az ajtóban majd jobban fog szólni, legalábbis bízok benne. De jó! Azt nem mondanám, hogy nem evilági a hangzás, de jó. Valószínű, hogy ezzel a fejegységgel ennél nagyon jobb nem is lesz. Biztos be lehet állítani jobban. Jaj, megnyomtam, de nem akartam. Na, mindegy. Minden esetre az már jó hír, hogy legalább működik az egész, így ahogy összeraktam. Megpróbáltam valamilyen szinten azért normális csatlakozóval ellátni, meg nem így összevaricskolni. Jó, hát ez a csatlakozó ez olyan, hogy másik hangszóróból vettem ki, de legalább gyári. Legalább gyári hangszóró csatlakozó, ezt simán lehet oldani bármikor, nem lesz se forrazgatás, se direkt bekötés, se semmi, hanem rendesen normálisan szerelhető, ajtókárpitot le lehet majd venni normálisan. Megpróbálom majd valahogy úgy elhelyezni őket, hogy működjenek, de én szerintem ezt majd egy következő részben, most már annak is nagyon örülök, hogy legalább kipróbáltam és működik, és igen, ez sokkal jobban szól, mint a Buff Sound, nagyon örülök a váltásnak, és bízom benne, hogy a felszerelés, meg a végleges hely kialakítás is majd jó lesz. Ennyi volt mára, srácok, remélem meghoztam a kedveteket, hogy a gyári doboz hangszóróitokat lecseréljétek valami utángyári, de márkás hangszórószetre, és remélem a következő részben majd fogok tudni adni némi kis ötletet, hogy hogyan lehet mindezeket beszerelni az autóba. Igazából ez lenne az apropója az egésznek, nem különösebben vagyok hifimániás, mondjuk lehet, hogy ez látszik a szakértelmemből is, de azt gondolom, hogy ezek jó hangszórók, és megérte őket lecserélni, illetve megérte ezekre váltani a Buff Soundról, illetve megérte ezekre váltani a sima gyári alaphangszórókról. Már most sokkal jobbnak tűnik, mint a gyári vagy a Buff Sound. Remélem, hogy amikor majd a végleges helyére kerül és össze lesz rakva az egész beltér, akkor még jobban fog szólni. A következő részben pedig megpróbálom majd őket a helyére kulturáltan beszerelni. Hogyha tetszett a videó, akkor mindenképp nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a folytatásban! Valószínű az autóhívések most sírva röhögnek, hogy milyen béna vagyok.